Kulturális ajánlatunkban többször is szerepelnek a programokon, mint ahogy az imént volt a Cantemus kórus, azon kívül a kiállítások, illetve egyéb rendezvények. Így most például tegnapi aktualitása a Centrál Galériában megnyílt Novalowski Márta festőművész kiállítása, és még jó néhány hónapig látható is lesz a Váci Mihály Művelődési Központ szervezésében. Köszöntöm a művésznőt a stúdióban, kezi csókolom. Jó reggelt kívánok! És nagyon örülünk, hogy eljött, és mindjárt ízelítőt is tudunk mutatni, majd beszélgetésünk közben, hiszen egy gyönyörű fali naptáron megjelentek festményei, amelyeket hogyan tudna behatárolni egyáltalán? Léteznek-e korlátai már műfai tekintetben, hogy hova, stílus tekintetében, hogy hova sorolja magát a képeit? Hát azok a képek, amiket elhoztam a Centrál Galériába, azok három fő témakör köré csoportosulnak. Az egyik az absztrakt expresszionista képek, a másik a magyar népi emlékeket feldolgozó, magyar hagyományokra épülő témakörben ezzel a témával foglalkozó képek, és a harmadik pedig egy aktsorozat. Igazából ma már csak az absztrakt expresszionista, úgynevezett csorgatásos festményeket csinálok, és a spirituális töltetű, mélyebb értelmű dolgokkal foglalkozom. Az aktok azok már egy kicsit a múltba sorolhatóak. Milyen, ne haragudjon, nem, a festői korszakomnak a múltjába. Igen, tehát a fiatal korában kérdezem, hogy tényleg mennyi évre tekint vissza. Itt van a csorgatásos technika. Nem, úgy értem a művészi pályája, tehát ha már itt ez egy olyan csorgatásos technikával készült kép például. Igen, ezt először Pollok A Nap színei című. Igen? Igen, először Pollok készített ilyet az 1960-as években. Az én csorgatásos képeim abban különböznek, hogy 3 vagy 4 különböző anyagot vegyítek. Az egyik az ilyen olajbázisú festékek, a vizes bázisúak keverednek, és nagyon szép struktúrákat alakítanak ki. Vagy pedig még a zománc és mindenféle arany, ezüst, foszforeszkáló színeket rárakok. Aztán ilyen színjátszó, tehát minden ami csillog és ami nagyon színes, az minden az én stílusom. Mennyire, ebből most ahogy ezt elmondta, és ahogy ezt csillogó tekintettel is mondja, hogy mennyire tipikusan női művek ezek, ahogy most tényleg itt tényleg nagyon izgalmasan adta elő, tehát a technikák is mennyire sugározzák azt, hogy a női mi volt. Egy festményről egyébként egy festőművész, ha nézi, anélkül, hogy ismerni, hogy ki készítette, meg tudja mondani, azt nő vagy férfi festette? Tehát tipikus? Nem, ezt így nem lehet megállapítani, de olvastam már erről, hogy a feministáknak volt egy korszak, amikor kizárólag azt akarták sugallni, hogy már ők különböznek a férfiaktól, és hogy minden képről megállapíthassák, hogy ezt csak nő festette. Szerintem elég nőies a a témaválasztásom néha nem nőies, tehát amikor éppen itt a skit, a harcosokat mutatja itt a naptárba, akkor az nem volt. Ezt említett, korábbi korszakában. Nem, ez mostani korszak, tehát a magyar témájú dolgokkal most foglalkozom, mert nagyon fontos, hogy visszatérjek a hagyományokhoz, és mások is ezáltal élvezzék ebből áradó energiát. Egyébként meg a nagyon sok szín használata, illetve sokszor a textil használata a képeimen, az viszont egy nőies kvalitást ad neki. Egyébként, ahogy nézem ezt a festményt, ez bár itt ugye síkban van ezen a nyomtatott naptáron, de mint a plastikus lenne, tehát kiemelkedne a síkból ugye az alakoknak, tehát ez rá van dolga, ez csak festékből, vagy miből készült? Igen, rátapintott a lényegre. A technika az homokragasztó és festék keverése, és valóban ilyen plastikus lesz tőle a kép, szoborszerű alkotások. Maga a keretet is sokszor én csinálom, és mindig általában írok egy szöveget hozzá, amit szintén ezzel a homok technikával írom rá, és ezek nagyon sokat mondó, és nagyon mély értelmű szövegek. Ha már ezt említette, a mély gondolatokat, az elmélyülés, esetleg a meditáció, az mennyire játszik szerepet egy festőművész életében, speciális az ön gyakorlatában? Igen, hát a festészet nagyon, nagyon boldoggá tesz. Rodin szavait szeretném idézni, amikor valaki azt állította, hogy a festészet abban különbözik más gyakorlati célra irányuló tevékenységtől, hogy az haszontalan, akkor Rodin azt mondta, hogy valóban, hogyha az élet anyagi dolgait és arra irányuló dolgokat nézzük hasznosnak, akkor ez valóban így van. Azonban Rodin, tehát én azt gondolom, hogy a festészet azért hasznos, mert boldogít.
Ez biztos, hogy egy ilyen kép a lakásunk falán, az biztos, hogy már azt mondom, hogy funkció is van, hiszen élhetővé vagy hangulatosabbá teszi a lakásunkat, meg elgondolkodni. Ez a művészetekre, meg festészetre mindegyikre, tehát ez megmagyaráz az élet értelmét, meg az embernek egy irányvezetést ad a művészet, tehát erre szolgál maga a művészet. Amikor én festek, akkor én nagyon boldog vagyok, az alkotás az egy teljesen más tevékenység, mint a racionális üzletvezetés, mondjuk, korábban ezt is csináltam, és hát remélem, hogy másoknak is tudok ezáltal adni, tehát másoknak is tudok egy élményt nyújtani. Egyébként amiért nagyon boldog vagyok, az pedig az a transzcendentális meditáció, amit már 10 éve. Igen. És ez mennyi időt vesz igénybe az életébe? Esetet tudná ajánlani? Igen, hát aki megtanulja, ez 20 perc reggel és este, ez egy nagyon mély pihenés, mindenféle koncentráció, kontempláció nélkül történik. Nem kell gondolni, nem kell, mint más esetleg meditatív technikákban, és mégis az alvásnál kétszer olyan mély állapotba viszel minket. Nekem már 1 órás a programom, mert én jógarepülő vagyok. Szitha vagyok, igen. Tehát és lelki magaslatokban emelkedik? Lelki magaslatokban és fizikai magaslatokban nem lebegek, mert ezt talán a szufi bölcsek, meg az Indiába, távol a Himalájába elvonuló emberek tehetnék meg, ahol a kollektív stressz nincs akkora hatással az emberekre. Ez gyengíti különben ennek a gyengíti, igen, az ország kollektív tudata nagyon gyengít minket, meg mi sem tudjuk annyira erősíteni az országot. Viszont összefogva esetleg tudnak? Összefogva, hogyha 360 ember Magyarországon egy helyen meditálna és jógarepülne, akkor az azt jelenti, hogy legyőzhetetlenséget biztosítani az országnak. Nagy szükségünk lenne most. Igen. Itt már nem is a külső ellenség, hanem inkább a belső problémáinkkal szemben. Igen. A gazdasági nehézségek, az egymás közti feszültségek, tehát így a népcsoportok közötti ellentétek, ezek mind kisimulnának és mind megoldódnának. De ezért élne egyszer összehozni egy ilyen szeanszot, vagy ez egy folyamatosan? Hát ehhez kellene, hát van 500 szitha Magyarországon, de dolgoznak, és az országnak kellene ezt megoldani, mert önmaguktól nem tudnak, de dolgozniuk kellene, és nem tudnak egy helyen, egy csoportban repülni. Összehoznánk őket. Ha összehoznánk, akkor hamarosan változások történnek. Ez történik most az Amerikai Egyesült Államokban. Igaz, hogy 2000 kellene, most 1400-an vannak, és már kimutatható a változás. Egyébként 40 országban tettek ilyen statisztikai kimutatásokat, és 17%-kal emelkedett a tőzsde, meg a bűnügyek, a bűnügyek csökkentek, és azt mondták Washingtonban az FBI vezetői, hogy 20 évvel ezelőtt voltak ilyen adatok, akkor, amikor 2 méteres hó volt, és tehát ilyen bűnügyi rátákat akkor tudtak prezentálni. De tehát akkor vagy hóesés, vagy meditáció segíthet. Igen, így van. És ezek fizikai dolgok, tudományos dolgok, több száz, több ezer statisztikai kimutatás van az egészségre, hogy nem leszünk betegek például, akkor a tudatunk másképp kezd működni, a stresszeink elmúlnak. Tehát azért mondom el ezeket, mert nekem borzasztóan bejött, és ezért szeretném, hogyha mások is ezt a nagyon egyszerű és nagyon semmiféle hókusz-pókusz, semmiféle vallási hovatartozást. Igen, mert sokan ettől tartanak egy kicsit, ahogy mondta, hókusz-pókusznak tartják, és talán valamilyen más hátsó érdekeket, szándékokat sejtenek a háttérben, és emiatt esetleg tartózkodnak ettől. Az egyébként kétségtelen, hogy rohanó világban elengedhetetlen szükséges meditáció. Nem ismerik, én pedig írtam egy könyvet, és hamarosan meg fog jelenni, és ebben a statisztikai adatokat, meg a saját élményeimet ki fogom gyűjteni, kigyűjtöttem és prezentálni fogom, és akkor talán nagyon sokféle megvilágításban kapnak egy olyan benyomást, ami rá fogja venni őket, hogy ők is elkezdjék, mert tudom, hogy nagyon-nagyon csodálatos dolog. Hát érdeklődéssel várjuk ezt a könyvet is, feltétlenül elhozom majd ide, hogyha legközelebb, ha megjelenik, és hát addig pedig vagy fehér karácsonyt kívánunk magunknak, illetve önnek is kellemes és boldog karácsonyt, vagy pedig sok meditáló szaktársát, és akkor talán az ország sorsa is jobbra fordul. Mindenesetre a festményével egész biztos, hogy már sokat tett ennek érdekében. Köszönjük szépen, és még egyszer, hát a nézők számára Centrál Galéria nagyjából 2 hónapig van a kiállítás, tehát még január-február hónapokban is megtekinthető a Centrál Galériában Dovalovszky Márta festőművész kiállítása. Köszönjük szépen! Köszönöm szépen, én is köszönöm.